A következőben egy versenyvizsga feladatot fogunk megoldani. Adva van 400 g vasszulfát oldat, amelynek a tömegét ugyebár ismerjük, a koncentrációt ismerjük, és ehhez hozzáadunk 139 kristályhidrátos vasszulfátot, szilárd vasszulfát oldatot. A kérdés az, hogy az így kapott végső L1-ben a vasszulfát koncentrációja mennyi, mekkora, hány százalék vasszulfátot tartalmaz a végső oldat. Elsőre fókuszáljunk a vasszulfát oldatra. Ugye tudjuk a tömegét, tudjuk a tömegszázalékát, ki tudjuk számolni a feloldott mennyiséget. Ha a jól ismert képletet alkalmazzuk, azt kapjuk, hogy a vasszulfát grammjainak mennyisége 80 g. Vagyis a 400 g-ban, a 400 g oldatban 80 g vasszulfátunk van. A kristályvizes vasszulfát mólonként 7 mol vizet tartalmaz, vagyis 1 mol vasszulfát mellé 7 mol víz párosul. A kristályvizes vasszulfát mol tömege 278 g. A vasszulfát mol tömege 152, a víznek pedig 18. Ugye mit is jelent ez? Mit tudunk felírni? Hát fel tudjuk írni a következő 3-as szabályt, hogy 1 mol vasszulfát, kristályvizes vasszulfátnak a tömege 278 g, és ebbe a 278 g mennyiségben van 1 mol, vagyis 152 g vasszulfát. Nekünk nem 278 g kristályvizes vasszulfátunk volt, hanem 139 g kristályvizes vasszulfátunk. Ugye ebbe a 139 g kristályvizes vasszulfátban x g vasszulfát volt. Ha ezt a 3-as szabályt megkapjuk, azt eredményezi, hogy 139 g vasszulfátban, kristályvizes vasszulfátban összesen 76 g vasszulfát van. Jó, szóval mit tudunk? Tudjuk azt, hogy a vasszulfát oldatunk 80 g vasszulfátot tartalmazott, a kristályvizes vasszulfát, szilárd vasszulfátunk pedig 76 g vasszulfátot. De még mindig nem tudjuk, hogy a végső oldatnak a koncentrációja mennyi. Ahhoz, hogy kiszámoljuk a végső L1 koncentrációját, ki kell számoljunk először az oldat tömegét. Ugye az oldat tömege a szilárd vasszulfát, kristályvizes vasszulfát plusz a vasszulfát oldat tömegével lesz egyenlő. Ez azt jelenti, hogy 539 g az oldat tömege, az ebben feloldott vasszulfát mennyisége pedig 80 g, ugye az amennyi az oldatban volt, plusz 76 g, az a mennyiség, ami a szilárd kristályvizes vasszulfátban volt, vagyis a feloldott anyag mennyisége 156 g. Hogyha alkalmazzuk a jól ismert tömegszázalékos képletet, akkor megkapjuk azt, hogy az így elkészített végső L1-ünk, végső oldatunk 28,94%-os.